5 perces ellenállhatatlan reggeli az Óni kemencében. Figyelj, mert nagyon gyors leszek, először is fogom a camembert sajtot és bevágom a tetejét. Majd jöhet az előmelegített öntött vas serpenyő, közepébe belehelyezzük a camembert sajtot, köré öntjük az áfonyát, nem a szánkba, megcsorgatjuk mézzel, és már mehet is be a kemencébe. Amíg sül, addig durvára vágom a kesúdiót, bármilyen magot használhatsz. Pirítok egy kis kenyeret. Kellemes pirulást. De jól néz ki. Jöhet rá egy kis kesúdió és egy kis friss kakukkfű. A kegyelemdöfést pedig egy kis áfonyás balzsamecetkrémmel adjuk meg neki. Na, tunkoljunk! Köszönöm, hogy megcsinálhattalak. Ez volt az Ezler Zsolti féle 5 perces villám reggeli. Készítsd el, és kövesd be a kerti shopot. Aztán hagyjál enni.